A Tilos Rádió megkereste, felkutatta a gyökereit, megtaláltuk Áron, elhoztuk nektek Áron, hogy megmutassuk a valóságot a szimbólum mögött. Itt látható a valóság, és itt látható mögötte Áron, aki az arcát adta minden idők legszabadabb rádiójához, a Tilos Rádióhoz, mindannyiunk rádiójához. Ez az a rádió, amit ti dobtok össze adományokból, mi pedig elhozzuk hozzá Áron, és akkor Papó, tiéd a szó. Egy pár szót akkor Áronról mégis, mert megígérted, hogy ne fogod akkor meginterjúvolni ezzel kapcsolatban. Hadd mutassam meg nektek Áront, aki nem Budapesten, hanem kicsivel odébb lakik merrefelé. Cegléden. És mivel foglalkozik? Nyomdász vagyok. Miért nyomdász? Mindenféle. Azt is kell tudnotok, hogy Áron egy pár, mondjuk egy 2 órával ezelőtt felajánlotta, hogy ezentúl ő csinálná a Tilosnak a matricáit. Mi ugyan nem tudtuk, hogy ki van a mi logónkon, viszont az a meglepő, hogy ők tudták. Mi volt a tudat, hogy te voltál? Hát egy 15 éve körülbelül. És miért nem szóltál nekünk? Nem tudom. És ez büszkeséggel töltött el, vagy inkább terhes volt neked? Büszkeséggel, büszkeséggel, de leginkább a barátaimat töltött el büszkeséggel. Én nem kérkedtem ezzel soha. Igazából. És apuka mit szólt hozzá, hogy ő fényképével egy ilyen logó készült, ha tudta miért? Vegyes érzelmei voltak, hol örült neki, hol örült, de végül is megbékélt a gondolattal. Otthon van ilyen logó esetleg nálatok? Nincsen ilyen. De akkor ezentúl lesz, mert Elfogadok egyet, köszönöm. soha többé nem veszítjük szem elől Apátitól Áront, jegyezzétek meg ti is, a Tilos arcát láttátok ma este. Köszönjük szépen Áronnak, köszönjük szépen, akik segítettek a nyomozásban, köszönjük nektek a rengeteg adományt, köszönjük a pozitív rezgést. Tilos Rádió Maraton 2013 7. brinkásnap, rakjátok neki nyélen reggelig, folytatódjon a mulatság, hajrá!